So what could you say that you felt that Superman stood for, or stands for? Well, exactly the motto that they've used on the television show: truth, justice, and the American way. Superman 1938-ban látta meg a napvilágot az Action Comics első számában. A karaktert Jerry Siegel és Joe Shuster alkották meg. A világon majdnem mindenki ismeri, több sorozatban, filmben, könyvben és elsősorban képregényben szerepelt. Történetével valamilyen szinten mindenki tud azonosulni. Gyerekkorában kirekesztettnek, másnak érzi magát és nehezen találja meg helyét. Később megismeri igazi önmagát, és ezek után rájön, nem kell másoknak megfelelnie, nem kell mást játszania, csak önmaga kell, hogy legyen. Az másodlagos, hogy szupererővel rendelkezik, és hogy egy másik bolygóról származik. Célja az emberiség védelme, a szabadság, az igazság és a remény hirdetése az egész Földön. Who are you? A friend. Supermant nem másokról, mint Sámsonról, Mózesről és Herkulesről mintázták, kinézetét pedig a kirívó vibráns színek mellett az akkori testépítőktől kölcsönözte, ezért is visel kívül alsónadrágot. Kal-El, Jor-El fia Kryptonról származik, amely születése után nem sokkal elpusztult, szülei fajuk utolsó reményeként küldték a Földre. A Földön Jonathan és Martha Kent nevű nevelőszülei mellett biztonságosan felnő, mint Clark Kent. Miután felvállalta képességeit, Supermanként híresült el, mivel segített az átlagembereken, bajba jutottakon, reményvesztetteken. Az a célember, a holnap embere, Clark Kent, Kal-El, Superman. Ezek mind olyan nevek, amelyek a popkultúra részei és többet jelentenek csupán egy karakternél. Egy olyan jelenség, ami a világunk része, és idősektől kezdve a kisgyerekekig is tudják, hogy kiről van szó. Superman lényegét a legjobban talán saját maga tudná megmondani. I'm as human as anyone. I love, I get scared. I wake up every morning and despite not knowing what to do, I put one foot in front of the other and I try to make the best choices I can. I screw up all the time. But that is being human. Ő is olyas valaki, aki mindennapi problémákkal küzd annak ellenére, hogy erősebb mindennél a bolygón. A képességeivel járó terhet minden nap magán viseli, és magánéleti gondjai is vannak, akárcsak egy átlagos embernek. Ő is egy kívülálló, egy bevándorló lényegében, akit befogadtak és elfogadtak. Végtében ebben rejlik minden, ezért érzik sokan olyan közelének a karaktert. There are feelings and there are thoughts. Your feelings about feeling bad are okay. It's not wrong for you to feel that way. You should just, it's not right or wrong anything. None of it is right or wrong. All of it is being vulnerable and being human, being a human being. Mint sok más képregényhős, Superman is több formátumban meg lett jelenítve. Nagyjából 2-3 ezer képregényben tűnik fel, a saját önálló kiadások pedig meghaladják a 700-at. Ezek közül a legismertebbek az All-Star Superman, The Death and Return of Superman, Superman Red Son és a már említett Action Comics első száma. Ezen kívül 11 olyan DC film van, amiben nagyobb szereppel rendelkezik. Nem kevesebb, mint 12 színész játszotta el a karaktert, csak élőszereplős alkotásokban, az animáltákról nem is beszélve. Ilyenek például az 1948-as Superman, illetve az 1950-es Atom Man vs. Superman, amiben Kirk Allen játszotta a hőst. Ezen felül George Reeves Superman sorozata, az Adventures of Superman is említésre méltó, amely az 50-es években futott. A 70-es évek végén, 80-as évek elején indult be Amerikában a hatalmas blockbusterök gyártása. Az 1978-ban megjelent Superman megmutatta, hogy képregényfilmek is lehetnek blockbusterök, és igenis van rájuk igény. A filmet Richard Donner rendezte. A film igazi klasszikus lett és jól teljesített a kasszáknál. Ezután még 3 Superman filmet adtak ki, igaz mindegyiket egyre rosszabb minőséggel. Superman Christopher Reeve alakította, aki sármos, nyugtató, de egyben erősen kifejező játékával látta el a karaktert.
I believe this is your floor. 4 film után leállt a Superman filmek gyártása, már csak később, 2000 után volt igény egy rebootra, amely a Superman Returns formájában a nézők elé is került, és amit Bryan Singer rendezett. A karaktert Brandon Routh játszotta el. A film inkább rossz emlékként került a rajongók tudatába, bár szerintem közel sem annyira rossz, amennyire sokan mondják. Később egy új, egybefüggő DC univerzum megformálásán ügyködtek, így jött képbe egy új Superman film, az Acélember. A filmet Zack Snyder rendezte, és Henry Cavill alakította a szuperhőst. Ennek már volt több folytatása is, mint a Batman v Superman vagy az Igazság Ligája. Sajnos a DC univerzum pénzügyi és minőségi okokból elakadt, 2023 után ezt is újra kellett indítani. Kal-El, no! Erre vállalkozott James Gunn. 2025-ös Superman filmje pedig a DC univerzum friss és legújabb alkotása. A szerepet David Corenswet játszotta el, és először tűnik fel élőben Krypto, Supergirl kutyája, akire pont Superman vigyáz. Superman legfőbb ellenségei Lex Luthor, aki a legtöbb élőszereplős alkotásban feltűnik. Rajta kívül még Brainiac, egy szuperintelligens űrlény, és Zod tábornok, egy Kryptonról elszáműzött tiszt. Crypto. Home. Take me home. Superman jövője kérdéses még, jelen pillanatban a Warner Bros. Felvásárlás alatt van, és nem tudják biztosra, hogy James Gunn univerzuma biztonságban van-e. Ennek ellenére a karakter jövője sok bizalommal tölt el, várhatóan több DC film érkezik a következő években. Igazából nincs sok mindent mondanom, beszéljenek inkább a képek. The world's too big, Mom. Then make it small. Just, focus on my voice. Pretend it's an island out in the ocean. Can you see it? I see it. Then swim towards it, honey. Köszönöm a figyelmet. Remélem mindenkinek tetszett a videó, további tartalmakért iratkozzatok fel. Sziasztok!